a Lala ezt próbált udvarolni, de nem kellett. Mulatós fiú mégsem. És más? Más is próbált. Nagyon vártam a híreket felőled, Julika. Ősszel jött egy levél, aztán 2 üdvözlet, és később semmi. Tudod, olyan ronda írásom van. Meg aztán annyi minden volt. De amit te küldtél, azt mindent tettem. Emlékszel, mit írtál egyszer? Lábad akármerre járjon, szemed engemet vigyázzon. Szemed akárkit szeressen, szíved soha se felejtsen. Megtanultad? Igen, annyiszor le kellett írni, úgy tetszett a lányoknak. Tudod, ők is leírnak nekem slágert, verset, meg mindenféle szépet. Haragszol? Tehát én nem tudhattam, hogy... Mit? Hogy te ilyen komoly vagy. Baj az? Furcsa.